diszkrét kérdést. Lenne kedve egy korty viszkire a kabinomban? Magánál van viszki? Természetesen, kedves hölgyem, egy egész rekesszel. Igazán érdekes. Nagyon köszönöm az információt. Sajnálom, de ezt jelentenem kell. Asztrogátor a parancsnoknak. Egy alfa közlemény a Dragon Solar időjárás állomásról. Kiadom a hangot. Minden egységnek. A 207-29/8-as szektorban erupció alakult ki. A 38-42-es állomás mérései szerint a sebessége 9-es erősségű. Az erupció időtartama 27 perc. A sugárzás erőssége eléri a normális érték 150-szeresét. Gépház, kikapcsolni az automatikát. Kerülő úton kell haladnunk. Megváltoztatja a koordinátákat, akkor azonnal értesítse a 4. külső bázist. Hogy gondolja, ilyen napviharban erre semmi esélyünk? Fedélzeti tiszt, árnyékolást, pajzsot bekapcsolni. A 4-es állomásnak mindegy, milyen pályán haladunk. A napviharok olyan magas sugárzást generálnak, ami a normálisnál 10.000-szer erősebb. Parancsnok, értesítse a 4. külső bázist azonnal. Ne vicceljen, a napvihar következtében összedőlt a rádiós hálózat. Próbálkozzon képeslappal. Túléltük? Mindig túléljük. Ha a sugárzás erőssége elérheti a normális érték 10.000-szeresét, akkor miért nincs erősebb árnyékolása az Orionnak? Az árnyékolást a legerősebb mért sugárzáshoz igazítottuk. Mikor ilyen helyzetbe kerülünk, a kaszkádek... Ugyan már, kit érdekel ez? Nem tudnád a tanfolyamodat valahol máshol tartani? Mi van, hol szorít a cipő? A 264-esnél férgeket találtak. Ó, szegényke. Nem akar enni. Nem. És én nem vagyok mellette. Hát ez tényleg rettenetes. Ki az a 264-es? A kutyája, egy uszkár. A még élő 376 uszkár egyike. Micsoda gondjai vannak? Épp hogy csak megúsztunk egy napvihart, maguk meg csak arra gondol... Ez meg mi? Micsoda? Felrobbanunk? Persze, az űrhajósoknál mindennapos. Parancsnok, csináljon valamit. Persze, mindjárt intézkedem. De mi a terve? Harapok valamit. Kitűnő ötlet, engem is meghívsz? Persze, hagymaleves vagy borsaszték? Ez inkább bekapok pár epret. Jó étvágyat. Jó étvágyat. Mi az a Cascaden elmélet? Már próbáltam Mondja, megmagyarázni, teljesen hogy... hülyén Csönd. A hadnagy csak okot keresett rá, De hogy nagyon megváltoztassa a koordinátát. Figyelsz, mintha egy kicsit közel merészkedtél volna ahhoz a napviharhoz. Az egész hajó beleremegett. Mire volt ez jó? A biztonsági szolgálat nyuszikája nem szereti, ha pályát módosítunk, ezért csak egy kicsit igazítottam rajta. Persze döcög egy kicsit. Értem. Remélem ő is érti. Gondolod, hogy így megszabadulsz tőle? Megpróbálni meg lehet. Csinosnak csinos. A kobra is szép állat. Egy valami minden esetre biztos. Mégpedig, hogy nem lesz nálunk 3 évig biztonsági tiszt. Vagy mi csinálunk belőle sült bolondot az első 3 bevetés alatt? Vagy előléptetik. Távolság 33-5. 30-39. Közeledünk 26. Van rádiós kapcsolat, Átán? Semmi. Mintha egy sikertfajdot hívogatnánk. Ez egy rozoga átjátszó műhold típus, a Sky 77, a Terra Cosmohoz tartozik. Talán a napvihar sodorta el idáig. Lényeg, hogy nem működik. Gyerünk már, jól lőtt ki. Rendben, Cliff. Parancsnok kihatalmazta fel, hogy kedvére lövöldözön a műholdjainkra. Kedves gyermekem! Nem vagyok a kedves gyermeke, a felelős biztonsági tiszt vagyok, és megtiltom, hogy kilőjék a műholdat, hogy a maga szavaival éljek. Ez a test 12 000 kreditet ér, és nem lehet csak úgy egyszerűen... Ez a test, ahogy maga nevezte, nem ér már egy vasat sem.
veszélyt jelent a területet körülvevő mindhárom szektor űrhajóira. Tényleg azt hiszi, hogy maga az első, aki észrevette, hogy ez a szatellit vagy műhold nem működik? Még én sem tudhatom, mennyi műhold, mérőszonda és automata radar kering a sötétben. Gondolom, hogy 25 000 lehet. És még napviharba is kerültünk. Figyelmeztetem, parancsnok. Valószínűleg már rég úton van ide egy technikai kisegítőhajó. Megtiltom a műhold kilövését. De Monty hadnagy, jegyezze be a hajónaplóba, a biztonsági tiszt Tamara Jagello megakadályozta a műhold kilövését, mely az alábbi koordináták mentén található, és a többi. A parancsnok aludni él. Attól tartok, a parancsnoknak nem lesz hosszú álma. Cliff, mindjárt MZ4-nél lesz. Na és? Clarence nem jelentkezik. Micsoda? MZ4 nem jelentkezik. Ilyet még nem pipáltam. Próbáld meg még egyszer. Mi az az MZ4? Egy relé és közvetítő állomás, amit pár éve rendeztek be. És ki az a Clarence? Az állomás vezetője és a barátunk, és ha nem jelentkezik, az azt jelenti, hogy vagy részeg, vagy halott. Na mi van? Semmi. Ez lehetetlen. Orion 7 hívja MZ4-et. Clarence, jelentkezz! Csak jó napot akartunk kívánni nektek. Na hát... Hogy na hát, ezek olyan hármas kódok, amelyeket még életemben nem hallottam. Szóval akkor ugorjunk be hozzá? Igen, tudnom kell, mi folyik ott. Jó. Parancsnok, az a megbízatása, hogy a leggyorsabban elérje a Egy kijelölt pillanat. zónát. Ezt hallgassátok meg, MZ4 megőrült. Ez valami teljesen érthetetlen kód. Mi köze a megbízatásunknak ahhoz, hogy az MZ4 megbolondult-e, vagy sem? Ha most közülünk való lenne, azt kellene mondanom, hogy egyáltalán nem mindegy, mi van Clarence-el, a barátunkkal. De mivel egy biztonsági tiszttel van dolgunk, más választ is adhatok. 48 óra múlva az automata tehercirkáló, a Challenger el fogja érni az MZ4-et. Itt kell megkapnia a pályamódosítás adatait. De ha a jó koordináták helyett ezt kapja, az katasztrófa, mert a cirkáló neki megy a meteoritnak, na? Kezdem érteni. Nincs rá lehetőség, hogy a Challenger vezérlését rádión keresztül irányítsák? De ez lett volna a legegyszerűbb megoldás, ha nem tiltotta volna meg a műhold kilövését. Mert pont ez a néma kis dió zavarja azt a frekvenciát, amelyen meg lehet változtatni a Challenger koordinátait. Akkor most mi lesz? Leszállunk az MZ4-en, meg kell szüntetnünk a zavarást. Tudja, mit vonhat maga után egy engedély nélküli pályamódosítás? Természetesen. Mágnespárnát előkészíteni, hajtómű ki, generátor ki. Mágnespárna előkészítve. Távolság 800, mélyebbre nem mehetünk, ahhoz az MZ4 túl kicsi. A relatív sebesség 0. Köszönöm. Még mindig csak ezeket az őrült üzeneteket tudom Azonnal fogni. Nem utána értem, nézünk. 2 önkéntesre van szükségem. Tudod, hogy nincsenek önkéntesek, senki sem egy jó szántában. Jó, akkor te mégy hasszó, és magaddal viszed átán. Na jó. Egyes külső egység, a teknőcök zsilipeit kinyitni, és vegyétek fel a szkafandereket. A szkafander